Ez itt lényegében egy mentőkapsz. What? Will you serve on the USS? No. My dad did. Oh, really? 71 years ago. Oh, that's an honor. Yeah. Hi, my name is Steve. We came from Europe. You served here. Oh yeah? Yeah. Oh yeah. How do you serve? You were a Navy or a Navy. flight man? I was actually in a fighter squadron. All right. So you know the place from A to Z. It's completely different though. It's different now. Yeah. Because when Today's I was his on 90th it, it birthday, was a too. straight Your deck. 90th birthday. 90. It's a pleasure. It's a pleasure to 49. meet you. Hey, it's a real pleasure. How? His niece Vicky. I'm a Hi, Christina. we are a filming crew from Europe. We do our filming I've show. been to Hi, Germany Steve. twice. No, hi. We are from Hungary. Hungary? Yeah, Hungary. How long do you serve on the ship? 1949. Well, actually, the last part of June to 50. To 50. To 51. And Long enough. A lot Do- was happening then. and do you have great memories or sad ones? Most of them were good memories. Most of them are good memories. Oh man. A lot of boozing. Thank you very much. Have a nice birthday. Thank you. I live in Hungary. I have relatives from Budapest. Yeah, we are from Budapest. Yeah, we are from Excellent. Budapest. Yeah. Wow. Yeah, really. So the world is small, you know. Thank you very much. Thank you. Hallottad az öreget? Mennyire király. Na mindegy, az a lényeg, hogy ez itt egy mentőkapszula, ebben benne van egy 25 személyes mentőcsónak, ugye a hozzávaló ellátmánnyal együtt. Van itt reflektív tép, ugye fényvisszaverő csík, illetve radárkeresztmetszet növelő húzat, tudod, hogy a repülőgépek vagy a helikopterek, a kereső helikopterek hamarabb észrevegyék, és az egész 25 ember számára elegendő tutaj, az elfér egy ilyen kis kapszulába. Ebből azért van egy pár itt a hajó oldalán. Mondjuk azért lehet, hogy amikor egy napja keresnének, az a kis szendó már elfogyott, Kis szendónak ma oda meg a mentél. kis kulacs. És 25-en férnek el. Igen. Szóval azért nem volt ez méznyalás. Menjünk föl, mert mindjárt ugranak a Navy SEAL-eket. Ez az öreg, ez mekkora király, te hallod? Hallókészülék, 90 éves. És úgy fölgyalogolt, mint én. És úgy fölgyalogolt, mint mi. És nem tudom, figyelted-e, hogy volt itt neki egy ilyen kitűzője. Lehet, hogy neki nem kellett fizetni a belépőt. Lehet. El tudok képzelni, hogy nem vették el tőle a pénzt. Tudom, 45, 90 éves, akkor 45-ben hány éves volt, Tibi? Hát most 90? Ezekben nem számoltatok ki? 15-16 évesen? Simán lehet. Na, itt van még. Itt van még ez öreg. Kérek tőle egy fényképet, esküszöm. Yeah, have a photo? He wants to. Yeah. Let me go with this man too. Oh, that's his colleague. Yeah, this is buddy. It's your buddy. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. And happy birthday again for you. Thank you. His name is Donald. Donald. They gave him wings here too. Oh my God. Oh, yeah. It's my birthday. He's in good shape, really good shape. Yes, because he bowls 3 times a week. He golfs. We go golfing. Oh, golf keep you healthy. I know. Yeah. And when it's cooler in Florida, in the mornings, because otherwise it gets too hot. So yeah. Perfect. He bowls 3 times. I remember that. When I'm gonna be 70 around, I start to play golf. Okay. Well, back on his 100th. Okay. Guys, take care. Take care. Fantasztikus helyen vagyunk, gyerekek. Menjünk be középre. Fantasztikus helyen vagyunk, rohadt meleg van, hála jó Istennek. Nem tudom, amíg ugranak, addig talán, hát még van egy fél óránk, hát nagyon jó. Hát tökéletes. No, come on over here, guys. We'll let All right. him go away. All right. I hope I met somebody who was an active pilot in Well, this ship. I'm glad you guys come aboard. I mean, this is our little bit of heaven here, you know. Like Geezer Daycare, where all us old guys come and talk about it all the time. How we used to do it. You know, can't do it anymore. So But we'll you're talk so about fresh and young. It. Yeah, well, I cannot speak 30 minutes like you did, and that's my job, you know. And yeah, I know, but I got jaw muscles from doing it. So my first question is, how long do you serve on the ship as a pilot, and when was it?
Well, the normal sequence of operation is it takes you about 2 years of flight training till you get your wings and get qualified in the kind of airplane you're going to fly. So by that time I was a Fleet A7 pilot, they call it. And I've been night carrier qualified, trained in daytime, and I join a squadron now, and we go through a period of training before we get ready to go on deployment. So then I'll join a squadron for about 30 months, and we'll go on a deployment for 6 to 9 months, do our thing, come home, get new pilots, new maintenance people, train some more, go on another deployment, come back, and then I've done my sea duty tour. Yep. And then I'll probably get what we call shore duty, where I could go to postgraduate school, get a master's degree, or go be a flight instructor somewhere. I'll do something for the next 30 months at home. Yep. And then I hopefully will get another squadron, come back, going through the same thing again, and go on another deployment. And I'd love to do that. And the holy grail is if you can fly for 20 straight years, you got it knocked. But the problem is it's very rare to be able to do that. You usually get some maintenance job somewhere, or some, or schooling, or this or that, and the ideal would, you'd love to fly for 20 years and have 1,000 landings. So that's your, how can I say, that's your history. You fly for 20 years. Well, I wish I could, but I got out after 10 years of flying, and I didn't go to the airlines. A lot of guys get out to go to the airlines, I heard that. things like that, or stay in the reserves, do that, whatever. It's not working. It's not working. Did you try pushing the on button? Yeah, I did. That always helps. Did you drop it? We dropped it when we changed from your hands to mine. Well, that's we need to re-drop it. See how technical we are? Sometimes it helps. That's why we flew. It didn't work. If it didn't work, you beat on it till it worked. If it didn't, How can you get the life, to live the life without flying? Is it hard? Was it hard to you? A little bit, but I mean, we all love flying, but I mean, we also had families and jobs and other things like that to do. So it was a good part of your life, but it wasn't. I mean, it didn't override everything you did. All right. You know, you held it in some respect, in moderation of what you're doing. You didn't. I mean, if you just devoted your whole life to flying, your family would go to crap. You have priorities. Well, you know, you got to divvy up your valuable time with people. You know, especially kids. Oh. Of course. What kind of planes did you fly here? I flew the A7 Corsair II, which is not on the ship right now. It's being refurbished over at the hangar, but it's very similar to the F8 that's up on the catapult up there. It was a single-seat dive bomber airplane, and our primary job was bombing. Yeah, because the Corsair was made based on the F8, which was the last of the gunfighter planes, as they said in the Navy. Well, we were much better bombers than they were bombers, so let's put it down. But see, back in our day, we had designated type airplanes, fighters, attack. Yep. The one up on the catapult, the A6, was a medium bomber. It had a bombardier navigator in there to help them out. We were called light attack, light bombers. Yep. We just had ourselves, and we were mainly daytime at best. And we did nighttime and all that, but still, that was what our job was. And each type of airplane had a job. Nowadays, the F-18, it's fighter attack airplane. It does everything, and if it goes up and it multi-rotating, it can get rid of its bombs and become a fighter. So they had that advantage. We had a gun and we had a Sidewinder, and I think it was just sort of like why Michael Jackson wore a single glove. That's why. No apparent reason. We just carried them for show. Look good in the pictures. Look good in the pictures, but useless. Yes. Hi, Mom, look. But our gun was good. We had a Gatling gun just like the F-14, 6,000 rounds a minute. That's enough. That's enough, yeah. And it was a good gun, and it worked all the time. We used it a lot. Did you flew in war? I flew in Vietnam era, yes. Oh man, how many missions you got in it? About 150. Well, they weren't all blood and guts. I mean, all right, some were just, you know, down south. They were just helping the troops out, things like that. The ones up north were hairier, but other than that, that's just the way it was. And we still had to come back to the ship. And you always come back to the ship with your plane? Oh, well, yeah, we'd like to. You like to bring the one back that you left with, you know? My last question, please. I don't want to disturb you because I see your audience. You just talked a lot about landing on a carrier vessel like this. What was the hardest part in it? Because it's a really heavy process. Coordinate your moves, the planes, the moves with the ship. What was the hardest part of it?
Well, the obvious The approach or the catch, the wire? The landing was harder than the takeoff. Up there on the catapults, you just followed directions. Everybody told you what to do because you didn't see all the people around your airplane. Yep. So you didn't want to hurt anybody. They just tell you what to do, what time. This is all pilot, and you're working with the landing signal officer. I think the initial thing you really got to get over is early on is just the initial spookiness of it. The scariness. But when you do come out to land, you're working so hard trying to be so professional that kind of goes in the back of your head, and you're just working on. There's a lot of people involved around here that you would hurt also if you screw up. Yep. So you got that responsibility other than your own ass. Excuse me, your own. No, it's normal. We are Hungarians. It's okay. Oh, wait, don't tell me that. Don't tell me that. You hunkies are too much. You know? It's too much. So, anyhow, but so anyways, that was part of what you got over with. I didn't mind night landings. I mean, I'm not bragging or anything, but you had a nice long setup. It was smooth at night. You were concentrating on what you're doing, and not like in the daytime when you're working around the ship trying to look, really hot and be tight and everything. It was a nice, evenly set up space coming in, and as the ship got wilder and stuff like that, our boarding rate became less and less. But then you just try it again. I mean, everybody has a bad night somewhere along the way. And after you get that out of your system, then you did it. Bob, did they ever shoot at you? Yeah. With SAM missiles and so on? Yeah, but they missed. Thank God. Bob, it was a pleasure to meet you. All right, thank you. Thank you for your time, and God bless you all. Bye, guys. A teljesség igénye nélkül, mert tényleg zoknik vagyunk, végigmegyünk itt a felszálló fedélzeten, ahol összegyűjtötték a legismertebb gépeket, melyek ezen a hajón szolgáltak. Talán kezdjük ezzel, ez azért érdekes, ugye ez az EK3 Sky Warrior. Ez volt a legnagyobb tömegű, legnagyobb gép, ami valaha repülőgép hordozón szolgált. Alapvetően egy nukleáris bombázónak találták ki, ami szabadesésű atomfegyvert dobhatott le, de mivel ekkora nagy volt, és ugye annyira nem dobáltak már egy idő után a bombát, ezért másodlagos felhasználási profilja egyrészt ugye a zavaró, felderítő feladatkör volt, illetve nem véletlenül hívták bálnának, a hasa alatt jól látszik az a póttártály, amelynek segítségével, melynek segítségével légi utántöltőként funkcionált. Jól látszik, hogy itt van ez a hatalmas üzemanyagtártály, itt van a kis kosár, amit kiengedtek, és ebbe a kis kosárba, ami ugye így kijött hosszan a gép mögé, ebbe a kis kosárba kellett betalálnia a másik pilótának a tankoló csővel, olyannal, amit ennek az orrán is látsz. És akkor légi után töltőként használták, ugye ez volt a legnagyobb gép, ami valaha hordozón üzemelt. Hát itt a leginkább ismert hollywoodi kollégánkra hasonlító pilóta, hát ekkora volt. Egy kicsit nagyobb, mint én, nem? Meg olyan máshogy van rajta elrakva a súly. Piperckedik itt, nem? Piperckedik itt persze a szatyrával. Menjünk tovább arrafelé, ez tényleg csak dióhéjban. Ez itt egy A4 Skyhawk, egy késői gerinctankos példány. Ugye könnyű bombázóként használták, a pupos gerinctankos. Ami az érdekessége, Douglas A4 Skyhawk amúgy a típus jele pontosan.
Ám ez érdekesség, hogy az argentin haditengerészet ilyennel süllyesztette el a Falklandi háborúban a britek nem egy hajóját, mert volt nekik egy pár ilyen, ezektől féltek leginkább a britek, a hátán mögött egy FA-18, ugye fighter-etek, ezek már több feladatú gépek, még régen külön-külön géptípus tartottak fel minden egyes feladatra. Ez az első ilyen tökéletesen több feladatú gép, ráadásul ez az agresszor század színeit viseli. Az agresszor századról azt kell tudni, hogy ők azok, akik az idegen országok légihárcászati eljárásait szimulálják, ezt történetesen vörös csillaggal gondolom egy orosz míget akar szimbolizálni, és ugye ellenük gyakorolják a légiharcot a többiek. Azért van ez így festve. És hát előkezdtünk Maverick gépéhez, az F14 a Tomcat. Szerintem egy nagyon szép gép, repülés közben jön elő igazán, hogy mennyire eltérő, hogy itt még sokkal inkább rádiuszokkal és gömbölyű formákkal dolgoztak, mint már a mai modern gépeknél. Jól látszik a változtatható szárnyilazású szárny, ugye a leszállási jellemzőket, alacsony sebességű jellemzőket nagyban javította, hogy 3 állásban lehetett rögzíteni ezt a külső szárnyszekciót. Itt fordult el ennek mentén, és hát ugye ez már itt egy Sidewinder rakéta, vagy makett, ez pedig, hát most meg nem mondom, ez szerintem inkább egy földi célok ellen használatos. A Phoenix az teljesen máshogy nézett ki, ez egy rövid, tömzsi, sárga-fehér színű rakéta volt. Több mint a hangsebesség kétszeresével tudott repülni, egy nagyon nehéz gép volt, és méretre is nagy volt, azért rengeteg repülőgép hordozót kellett aztán átépíteni, hogy tudjanak róla üzemelni ezek a gépek. Jól látszik a már akkor rendszerbe állított M61-es gépágyú, itt a szerelő nyílása le is van bontva. Tessék, Tibi, itt megnézhetitek, hogy 20 mm-es gépágyú, ugye forgócsöves, 6000 lövés per perc tűzgyorsaságával a mai napig az egyik legeffektívebb, legtöbb olmot per 1 perc alatt célba juttató fegyverről beszélünk, de már a korábbi gépekben is volt ilyen beszerelve, például a Corsair 2-esbe, és hát mai napig ugye használják helikopter fedélzeten is. Ez az, amivel a Terminátor tudod, egy kézzel lövöldözött. Tessék, itt van ez itt a lőszertára, adagolója, és akkor is szépen oda húzza be előre. Szóval nagyjából a fegyverrendszer az eddig tart, a gépágyúnak a fegyverrendszer. Szóval ebbe azért félskuló. Azt így el lehet felejteni, hogy amúgy az volt a csúcs ebbe a gépbe, hogy egyidejűleg több légicél leküzdésére is alkalmas volt. Nagyon-nagyon modern elektronikával volt már ellátva, zavaró berendezéseket használhatott, földi célokat, célzókonténert, meg minden egyebet. Ezt váltotta aztán hogy is volt az F18-as. Igen. Ami érdekes, hát a Panther az volt az első hajófedélzeti sugárhajtású gépe a haditengerészetnek. Ez itt egy felderítő kugár, jól látszanak, ami annak a továbbfejlesztésével jött létre, jól látszanak az oldalán a kamerák tükrei, illetve ott néztek oldalra néző kamerái. Ez pedig az F-3 Fury volt az első olyan hajófedélzeti gép, amit az F-86 Sabre-ről mintáztak, vagy az volt az alapja, ami nagyban hasonlított a MiG-15-ösre. Azt kell róla tudni, hogy ez volt az első, amelyik Sidewinder rakétákat használhatott, bár akkoriban ezeknek a rakétáknak még nagyon alacsony volt a megbízhatóságuk, sokkal jobban szerették a pilóták a gépágyút, már abba bíztak. De ez volt az első olyan gép, amely használt, egy nagyon fordulékony, erős kis vadászgép volt. Ez itt nagy kedvencem, ugye a koreai háborúból ismert RA-5 Vigilante, vagy Vigilante, hogy pontosan nem is tudom, hogy kell ejteni. A lényeg az, hogy ez is egy következő generációs szuperszónikus bombázógépnek készült. Jól látszik, hogy a fegyveroperátor kabinja csak oldalra nézett. Nagyon-nagyon áramvonalas, hiszen több mint a hangsebesség kétszeresével volt képes repülni. És nyilván aztán ezt is utolérte az a sors, mint a Sky Warrior-t, hogy inkább felderítésre, illetve bombázásra használták már. Ez is egy felderítő változat. Jól látszik, szuperszónikus nukleáris bombázónak volt tervezve. J79-es hajtóműve volt, ugyanolyan kettő, mint itt a Phantomnak. Nem akarom Bobot megzavarni a hangos beszéddel, és menjünk is inkább tovább. A Skyrider volt az utolsó légcsavaros tűztámogató, vagy közeli támogató gép,
amely szolgált a koreai és a vietnami háborúban is, nagyon-nagyon szerették, mert rendkívül robusztus volt, iszonyatosan komoly bombaterhet tudott magával cipelni, nézzétek meg, és tele volt rakva a gépágyúval. Imádták a katonák, mert általában ezekkel nyújtották a tűztámogatást a dzsungelben harcolóknak, illetve mentő feladatoknál is ők biztosították a földi mentőcsapatokat a levegőből. Nagyon komoly tűzerőt képviselt, sőt még miget is lőttek le vele a vietnami háborúban, saját veszteség nélkül abban a csatában. Persze lőttek le belőlük nagyon sokat. Egy nagyon-nagyon erős, robusztus gép. És aztán hatalmas nagy kedvencem, nagyon bánom, hogy föl van hajtva a szárnya, a Vought F4U Corsair. Lényegében ez az a repülőgép, amit egy motor köré építettek. Oldalról, ha megnézzük, akkor láthatjuk, hogy teljesen szinte már versenygépes sziluettje van. Talán innen látszik a legjobban, ahol Bence áll, hogy ugye ott van a Pratt & Whitney 2800-as Twin Wasp motor, ami a korának, sőt későbbi időknek is a legerősebb dupla soros csillagmotorja volt. 2100 lóerőtől 2600 lóerőig terjedt a teljesítménye. Nem volt valami nagy csillagmotor, alig 56 literes, viszont rendkívül fejlett technológiával készült. Ha bele tudnánk nézni, meg tudnám nektek mutatni azt is, gyere, látjuk, hogy nézd meg, a legnagyobb trükkje, a legnagyobb problémája a csillagmotoroknak az volt, hogy a hátsó hengersor hajlamos volt túlmelegedni. Ugye ezek itt kapták a léghűtést, viszont a Pratt & Whitney kitalálták azt, hogy a henger fejeket, ugye, nagyon sűrű bordázattal látták el, sokkal sűrűbbel, szinte már olyan sűrűbbnél, mint a motorbicikliknél, ezért ugye nagyobb volt a bordáknak a felülete, hiszen több borda több felületet eredményez, ezért nem melegedett úgy túl a motor, és a kompakt méret ellenére is nagyon nagy teljesítményt tudott elérni. Hatalmas nagy négyágú légcsavara volt, ezért magasan kellett, hogy legyen a gép orra, viszont nem csinálhattak hozzá magas futóművet, mert az egyszerűen nem bírta volna a hajófedélzetre való leszállást. Ezért kitalálták azt, hogy megtörik a szárnyat, ez adta a jellegzetes szárny profilját, hogy egy robusztus, rövid futóművet tudjanak alá tervezni. Ennek ellenére voltak problémái először a gépeknek, soha nem sikerült igazából megoldani, ha megnézed innen a rendes kilátást, hát onnan mit láttál? Amikor le kellett szállni egy ilyen fedélzetre. Nézd meg, ott van a pilótakabin hátul, elől a szárny, itt a még nagyobb motor, tényleg olyan, mint egy versenygép. Nagyon-nagyon gyors is volt. Ez volt az első repülő, ami vízszintes repülésben, amerikai gép. 670 km/h sebességet elérte, de repültek vele bőven 700 fölött, illetve zuhanásban 890 km/h se volt ritka. A japánok nagyon félték, és ezt tartották a japán pilóták a legjobb amerikai vadászgépnek, pedig egy időben jelent meg az S07E07 Hellcat-tel, ami mentes volt ezektől a problémáktól, és nagyjából ugyanezt a motort használta, szinte nagyon robusztus volt, de mindenképpen ez volt a leggyorsabb és legfordulékonyabb amerikai vadászgép a hadiflotta kötelékében, és hát nekem ez a legszebb. Ezzel a szárnyon, ezt repülés közben látni, egy igazi vadállat, és hát tudtak nevet adni neki. Azért a Hellcat az nem hangzik rosszul, nem? Tibi? Hallunk most is valami ilyesmit. Hallunk mostanában is valami ilyesmit. Az F4 Phantomnak jól látszik a fékező kötele, gyertek csak nézzük meg. Ugye, a fékező kötelek már föl vannak szedve, de jól látszik ezen a metszeten az átmérője. Jól látszik ezen a metszeten az átmérője, 3 ilyen fékező kötél volt. Ha követed ezt a vonalat, akkor látod, hogy ott vannak bent a féktuskók, vagy maga a fékező rendszer ott van bent a fedélzet alatt. Ez már nem az első, ez valószínűleg a második kötél lehet, mert ott megy még egy. Ezt kellett elkapni ezzel a kampóval, mégpedig úgy, hogy ugye ez a kampó, ahogy a gép ment, a kötelet elemelte a földtől, hogy ne gabajodjon bele a következőbe. Mert ha elkapta volna a következőt, az egyszerűen ketté szakította volna a gépet, olyat lassult volna. Ezt nem magamtól vagyok ilyen okos, ezt Bob mesélte az előbb, de nyugodtan utána nézhettek. Ezért amikor elkapta a kötelet, azt föl is kellett emelnie a gépnek. Nagyjából a pilótáknak egy
teniszpályányi terület állt rendelkezésére. Jól látni, hogy ott van az első kötél, ez a második, ott a harmadik. Egy teniszpályányi hely állt rendelkezésre ahhoz, hogy itt leszálljanak biztonságban. Nyilván az volt a Mayer, hogy aki a második kötelet elkapta, az már loser volt az elsőt kellett elkapni, ami ott volt, ott volt valahol, és ha mindjárt megnézzük azt a leszállító berendezést, ami segítette őket, hogy leszálljanak. Amúgy az F4-es Phantom volt az igazi nagy túlélő, évekig használták, ugye a vietnámi háborúban már komoly szerepet kapott, rettenetesen erős kéthajtóműves S07E07-es hajtóművel ellátott gép volt, egy vadászbombázó, egyetlen egy komoly problémája volt az első szériának, hogy nem volt rajta gépágyú, mert ugye úgy gondolták, hogy bőven elég az irányított Sidewinder rakéta, aztán kiderült, hogy nagyon nem, úgyhogy a pilóták nagyon gyorsan kikövetelték, és ki is jött a következőnél. Már mindjárt megnézzük az elején, hogy ennek van-e gépágyúja. Gyönyörű szép gép, úgy 1987-ig repültek ezek a gépek, szálltak fel elő a hajóról. Jó is látszik, hogy VF-161 a század neve, és ami az érdekes, hogy az F az ugye fighter, azt jelenti, de mi az anyám, az a V. Egy tök érdekes jelölést használnak a tengerészetnél, ugye V-vel jelölik 1944 után az összes gépet, ami nehezebb a levegőnél és repül, H a helikopter, Z pedig ugye a levegőnél könnyebb gépeket, azaz jellemzően a léghajókat és az egyéb ilyen léggömböket, meg ilyen repülő egységeket jelenti, úgyhogy a VF az azt jelenti, hogy merevszárnyú vadászgép, a HR az egy felderítő helikopter, mondjuk amit nem látsz, az az EF, hogy vadászléghajó, olyan nagyon nincsen, de a V betű az mindig azt jelenti, hogy merevszárnyú repülőgép. És jó is látszik, hogy ők azért tettek azért, hogy egy kicsit kevesebb szovjet vagy vietnámi gép térjen vissza a bázisra. Ez egy 5 légigyőzelmes gép, amit 1, 2, 3, 4 pilóta páros ért el, ugye volt a pilóta előtt és hátul az operátor. Amúgy nagyon nagyobbak voltak, mint a MiG-ek, viszont tényleg jobb volt ugye a Sidewinderük, az egy sokkal fejlettebb dolog volt, mint az orosz rakéta, de midway Phantom, itt van. Itt vannak, hogy kikatakoztak a felújítására. És ugye ezzel érték el a vietnámi háborúja, meg itt is van még 2 lelövés. Ezzel érték el a vietnámi háború első és utolsó lelövését is. Rendkívül erős volt a gép, és ezt a nagy erőt sokszor ki is használták. Nagyon jó emelkedő képessége volt. Ez itt már szintén, ez itt egy Phantom 2, ez a USS Coral Sea-ről jött, ami szintén egy hordozó. És akkor elérkeztünk a helikopterekhez. Ezt mutatnám be először. Ennek a helikopternek ugye az az érdekessége, ez a HAP Retriever, hogy ugye ez egy tandemrotoros helikopter, jól látjátok, hogy 2 rotorja van, majd elérünk a CH-46-osig, ami egy jóval nagyobb gép, ugyanilyen tandemrotoros elrendezéssel. Ennek az az érdekessége, hogy ugyanaz a motor hajtotta, mint a Sherman tankokat a második világháborúba, és a pilóta ezen az oldalon ült. Jól látszik, hogy volt egy minimális rakodótér, és az is, hogy folyamatosan karbantartják és törölgetik. Ennél tanulták meg tulajdonképpen a tandemrotoros elrendezésnek a mikéntjét, előnyeit, hátrányait, itt tapasztalták ki, hogy hogyan is kéne használni egy ilyet. A Sea Sprite, ez egy ilyen mindenes kis közepes szállító helikopter volt. Konkrétan ehhez a példányhoz kötődik egy nagyon érdekes sztori, amikor Vietnám fölött, itt is van, nézd csak, itt van, Clyde Lassen pilóta, ugye észrevette, vagy riasztották őket, vagy meghallotta a rádióból, hogy lelőttek egy Phantom személyzetet, és ők voltak az elsők, akik odaértek a helyszínre, ezzel a pici helikopterrel, lőtt rájuk mindenki mindennel, leszállták, a 2 sérült pilótát és az operátort fedélzetre vették, de mivel túl voltak terhelve, ezért csak úgy tudtak felszállni, hogyha előtte leengedtek egy csomó kerozint, leengedték ott helybe a kerozint, és lényegében a fák tetejét súrolva iszkoltak vissza, és szálltak le aztán itt a Midwayen, és ki is tüntették őket, kérlek szépen, itt van a becsületrenddel, ami nagyjából a legmagasabb kitüntetés, amit kaphatsz. Na,
ezt a helikopter tényleg már csak pár mondatban még azt elmondanám. Ez az amerikai elnök Marine One helikoptere, nem ez, de az is ugyanilyen. Ugye van az Air Force One, van a Marine One, sokáig az S07E07 Seeking látta el ezt a feladatot. Ez volt az első olyan alapvetően tengeralattjárók elleni harcra kifejlesztett helikopter, amely csónaktestének, illetve mondjad már, nem ballon, hanem ilyen légkeszonok, ilyen úszótálpainak hála, akár vízre szállást is végre tudott hajtani, majd onnan felszállni. Kutatómentő feladatokra is használták, szonárbújakat dobtak le vele, nagyon-nagyon sokáig használta a haditengerészet, egy iszonyatosan megbízható és kényelmes, tágás helikopter volt, nem véletlenül választották ezt az amerikai elnök helikopterének is akkor. Ide be akartok jönni? Ezzel olyan trükköket lehet csinálni, tolatni tud, úgyhogy leteszi a két hátsó kerekét, elkezd tolatni, meg minden, csomó olyan lehetőséget ad a tandem rotoros elrendezés, amit normális helikopterrel nem tudsz, bocsánat, Sea Knight, tengeri lovag. 17 utas tudod szállítani, illetve jelentős mennyiségű függesztett terhet. Benézzünk? Menjünk. Nem lesz hideg. Vigyázz a fejre. Azt tudom. De az a baj, bemegyek, akkor rájában, hogy melbimbó közelít adok. Ám, meg gyere, lehajolok. Az a baj, Itt a csörlő. Itt a csörlő. Ez minden ilyen helikopteren volt, amelyek mentésre használták. És jól látszik, hogy itt ugye sebesült szállításra is tökéletesen alkalmas volt, illetve ha nem feküdtél rajta, akkor becsatoltad magadat a medence övvel. Azért nem lehetett túl kellemes. Itt repülni viszont ennek a rámpának köszönhetően a kiberakodás nagyon gyorsan lezajlott. Na, gyertek, nincs mások hátra, bírjátok ki. Csak 80 gép. Ugye ezek azok a tengerészeti UH-1-esek. Ezen a vietnámi háborúban lőtték ezzel a... Bencét hallottuk, de egészen jó volt az észrevétele, hiszen a vietnámi háborúban használt egyik kultikus típusról van szó. Jellegzetessége a kétágú rotor, illetve Csúszli az oldalán. a csúszli az oldalán, igen, nagyon fontos, hogy ezeket az UH-1 helikoptereket, továbbfejlesztett változataikat a mai napig gyártják, és hogy is mondjam, ha nem lett volna egy ilyen fura közbeszerzés Magyarországon, a mostani közepes szállító helikoptereinkről, vagy könnyű szállítóhelikoptereinkről, akkor ezeknek a továbbfejlesztett változatait kaptuk volna meg, szinte ingyen a Nemzeti Gárdától valami $500 millió. Elég sokat, nagyon-nagyon bevált típus, ugye jól látszik, hogy csúszótálpai vannak, amúgy ezeken a csúszótálpakon el tudta helyezni hordágyat is. Ez egy gunship berendezésű vagy felszereltségű példány. Ugye ezeket tűztámogató feladatokra használták. Tibikém, kérlek nézd meg, itt ült oldalt a lövész. Ezt az ajtót komplet le lehetett venni. Azt ide felszerelte, ott bent. Az én is. Jött a mennyei áldás? Jött a mennyei áldás, ugye itt ez a fegyverrendszer, ez géppuska 762-es, ez ugye ezt ugye a pilóta tudta belülről, vagy az operátor tudta belülről mozgatni, a lövész pedig innen szórta meg a vietkongokat, vagy éppen akiket kellett a levegőből. Volt hangszórós, Valkyr meg a Jimi Hendrix. Igen. Ez még egy egyhajtóműves példány, az újabbakon már két hajtómű, ugye ez a repülős biztonságot növeli. Egy igazán kultikus típus, végigharcolta szinte az összes fegyveres konfliktust, amiben az amerikai légierő vagy hadsereg részt vett, hiszen ugye azok is rendszeresítették, és hát a Phantomnak is az az érdekessége, hogy nem csak a tengerészet, hanem a hadsereg is rendszerbe vette. A Seahawk, hát ezek még ma is repülnek nagyjából, ezt ismerjük, és akkor elérkeztünk a nagyfiúkhoz. Az egy Hawkeye légtérfigyelő gép, tetején a nagy kupola alatt egy 360 fokos lefedettséget biztosító radarral. Azzal is le kellett tudni ide szállni. Láttuk ugye azt a dokumentumfilmet, ahol elszakadt a drótkötél, a gép eltűnt, és várták, hogy majd akkor most pocsanás lesz, és szedhetnek ki 5 embert a vízből. Ehelyett az történt, hogy
Hát a pilóta valahogy összeszedte. Ja, még érdekesség, hogy amikor elkapod a fékező kötelet, akkor teligázt kell adni. Ez a szabály. Hogyha ne talántán elszakadna, akkor meg fogja fogni a gépedet, és csak amikor integetnek, hogy jó vagy, akkor veszed vissza a gázt. Ez milyen fura, hogy leszállsz, nem mutatjuk meg a leszállító rendszerre, már megmutatjuk. Leszállsz és teligáz. És akkor megfog a kötél, akkor megfog, ha elszakad, akkor meg legalább van időd repülni. Az egy tracker, az nem érdekes. Most egy kicsit csöndesebben, mert megint előjövünk ide az előadásokhoz. Ez itt a 2 motoros a Crusader, az 1 motoros a Corsair 2. Ezeket a gépeket, a Prowlereket, amit itt láttok, az E07B Prowler, ezeket nemrég vonták ki a forgalomból. Ezek főleg elektronikai harcászati gépek voltak, de igazából könnyű bombázóként látták meg a napvilágot. Ott jól látszik, hogy hány radarállomást pusztított el ez a gép, valószínűleg a sivatagi vihar hadműveletbe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hát ott ugye megbénítják a radárt, ezek kombinált támadás, megbénítják a radárt, és ugye 3 rakétákkal általában. Hellóka. Lieutenant. Ki jön? Chris Georgi. Chris Georgi, a Yeti. A becenében a Yeti. Ez egy nagyon-nagyon szép gép, nem tűnik annak, de több érdekessége is van. Hatalmas kedvencem. A pilóták között csak a The Last Gunfighter néven, az utolsó pisztolyhős néven ismerik, ugyanis ez volt az utolsó repülőgép, amelyet alapvetően gépágyús fordulóharcra fejlesztettek ki. Nem tűnik annak, de egy igazán fordulékony gép volt. A MiG-ek méltó ellenfele volt a vietnámi háborúban. Jól látszik a egészen sajátságos megoldás, hogy ugye felső szárnyás, és kvázi az egész szárny felületet meg tudtad emelni, meg tudtad billenteni. Nyilván van ennél pontosabb terminus technicus. Ezzel ugye nem csak a besikláskor javítottad a repülési jellemzőit, hanem rendkívül fordulékonnyá is tetted a gépet, és hát ha megnézed, ez tisztán vadászgép volt. Nagyon jellegzetes itt a szívócsőre festett cápafog. Gyönyörű. Nekem ez egy nagyon-nagyon kedvenc gépem. Nem a legszebb, de egy igazi vaddisznó. Imádták amúgy a pilótai, nézd meg, itt van a 4-20 mm-es gépágyú, és azért lehetett rá akasztani egy-két sidewindert is. Ugye, jól látszik, ott vannak ezek a kis kartonbabák, nem véletlenül különböző színűek, az egyes színek különítik el a kiszolgáló személyzetet, a fedélzeten aktívan dolgozókat, a repülő személyzetet, a tűzoltókat, meg mindenkinek külön színe van, hogy jól messziről, már onnan, ha kinézel a toronyból, akkor lásd őket. Amúgy a legszélső helyen, ott nem láttátok, de ott kint a leszállófedélzet szélén van egy poszt, ahonnan figyelik a bejövő repülőgépeket, és gyere, megmutatom azt a rendszert, aminek segítségével leszállítják őket, hiszen gondolj bele, hogy egy imbolygó fedélzetre, erre így, hosszába, erre le kell tudnod szállnod éjszaka is, akkor is, amikor szakad az eső, amikor már éppen nincs elég üzemanyagod, vagy meg van sérülve a géped, vagy valami, erre rá kell találni. Ott hallgatják amúgy a mondani valóját. Ez egy optikai rendszer, hiszen az a legkézenfekvőbb, mert látni látsz, amely mutatja a bejövetelnek, a besiklásnak a szögét, hogy a fedélzethez képest magasan vagy, alacsonyan vagy pont jól vagy. És ezt ugye ez duplikálva van minden repülőgép kabinjának a sarkában. Ugyanazt látod, mint itt. Látod, itt vannak a lámpák. Ugyanilyen van a másik oldalon is. Ezek nagyon erős lámpák. Amikor bemondja a pilóta, hogy midway, az azt jelenti, hogy figyeli ezt a rendszert, és ez szerint fog bejönni, és onnantól kezdve visszakapja a jelet, hogy midway oké, és tudja, hogy megvan a két oldalú rádió kapcsolat a leszállító officerrel, tisztel. Ha megnyomod a gombot, akkor elmondja. In this scenario, a red light will be seen. If the pilot does not immediately increase engine power to get back onto the glide slope, azonnal gázt kell adnod.
To activate the wave-off lights to direct the pilot to És hogyha add nem power. sikerül, Level the akkor wing. ez villog, akkor azt mondja, hogy full gáz, és fejezd be a megközelítést, és menjél még egy kört. Mindig jobb oldalról kerülik meg. Jobb oldalról. Ready to give it a try? Na, jó, elkussolt. Szóval mindig jobb oldalról kerülik meg a hordozót, 15 másodperces időközönként állnak be, ezért van az, hogy 45 másodpercenként leszáll egy gép, és amikor jó a bejövetelszöge, akkor világít a középső lámpa, mikor kicsit csökkenteni kéne a magasságot, vagy a szögön változtatni, akkor a felső, és ugye mikor alatta vagy, akkor a piros, ugye ezekkel jelzik, hogy jó-e a vízszintes szöged, meg illetve a pozíciód ahhoz, hogy te majd a fékező horoggal elkapd a fékező kötelet. És hát nagyon sokszor van olyan, hogy nem sikerül, vagy éppen olyanok a körülmények, akkor újra el kell menned még egy körre, és hát az hatalmas szégyen egy pilótának. Békeidőben meg pláne. Azzal ott. És itt van, gyere, megmutatom, ott áll kint a officer. Ezek tényleg csak nagy vonalakban vannak elmondva, ezekről a hajókról könyveink vannak, rengeteg szaklap foglalkozik ezzel, szóval kevés itt egy műsor ahhoz, hogy mindent megmutassunk, mert hát mindegyik gépnél el tudnék tölteni egy fél napot. De itt talán, ha kinézünk, akkor meglátjuk majd azt a posztot. Látod? Itt van. Ő néz téged, és ő adja a jelet. Ő mutatja azt is, hogy tiszta-e a leszálló fedélzet. Ez a Landing Officer platform. Látod? Ott van a kis cucca, és innen figyel téged ezzel a kis szerkentyűvel. És hogyha kell telefonálni, amire akkor... ki van vetítve. Hát ugye, igen. Hát ugye attól függően, hogy kit akar felhívni. Nincs idő tárcsázni, föl kell venni a telefont. Beszélsz. És ugye itt van egy kis kivetített képernyő. Oda látod? Ő itt áll, és ő az Atya Úristen, amikor szállsz le. Az egy A6 Intruder, az is egy, nézd csak meg, mennyi bombát tudott magával vinni. Azokon a 3-as tartókon csak egyik oldalon az 3-6, az ott még 3, az 9, az 4 3-as tartó, az 12 a másik oldalon, 24 bomba, amit magával tudott vinni. Hát az már eléggé lehetett szórni az áldást mindenkire. És akkor még az Islanden, ami ugye szigetnek hívunk, ami a kapitányi hidat, meg a parancsnoki hidat tartalmazza, ott még nem is voltunk. Fú, elegem. És az a lényeg, hogy hát akkor ott kellett felszállni, az volt a felszálló irány, itt már csak parkoltatták a gépeket, illetve vitték le őket a hangár fedélzetre. 70-65 gép fért el egyszerre a fedélzeten. Tehát ilyenkor, amikor itt van az ember, akkor megértő, miért dolgozott itt 4300 ember. Elképesztően bonyolult, komplex, lényegében egy kis város az, amit itt látunk. És hát lekonfként mit sem mondhatnánk, mint hogyha átnézünk az öböl másik felére, akkor ott látjuk azt a repülőgép hordozót, amin a Top Gun forgott. Az ott az Enterprise. Ha? Gyerekek, ez durva. Ugye a Csendes-óceáni flotta egyik legrégebbi és legnagyobb bázisa van itt San Diegóban. A legmodernebb felszíni egységek, mint például a Zumwalt, meg a többi hasonló kategóriájú NASAD, illetve romboló is itt horgonzik, a végtelen a sor. Hát elég erősen védett is, ezért nem akartunk nagyon drónos képeket csinálni. De hát mindenképpen van itt mit nézni, hát elképesztő ez a hely is, ahol vagyunk. Hát jó, ezt ide szerettünk volna eljutni. Remélem élveztétek, nézzetek utána, nézzétek el, hogyha valamit éppen rosszul mondtam. De hát ez nekem is egy iszonyatos overload. Mi még maradunk egy kicsit, aztán irány a pasta. Nem, Tibi?